Tudod, ez a vicces, hogy 2014 óta vagyok a szakmában, és nagyon sok mindent láttam már az internetes marketing területén. 100 millió forintnál is többet kerestem digitális termékek értékesítésével, és nagyjából 2600 embernek segítettem hasonló eredményeket elérni. Na, ennyi volt a reklám, meg az, hogy miért kell rám hallgatni a következő 5 percben. De mindezek ellenére sosem találkoztam még annyira elképesztően agyas és nyakas emberekkel, mint a marketing ügynökségek vezetőivel. El kell mondanom neked egy nagyon rövid sztorit, és meg fogod érteni, hogy miért mondom ezt. Az egyik és a legfontosabb az az, hogy marketinget oktatok, igen. Azzal foglalkozom, hogy a hozzád hasonló intelligens, értelmes szaktudással rendelkező embereknek tanítom meg azt, hogy hogyan vegyék a saját kezükbe a marketingjüket, illetve hogy hogyan mutassák meg az interneten azt, hogy miben jók, és akkor együtt eladjuk a tudásukat prémium áron. Ezek általában több százezer forintot érő coaching programok, stb. Nekem is van egy linket a leírásban, megtalálod, de most ne erről beszéljünk rólad. A legtöbb esetben ezek a marketing ügynökségek és ügynökök, és itt jön a sztori, megnézik ugye a social médiádat, tehát a YouTube csatornádat, a TikTokodat, az Instagramodat, és akkor ha van egy e-mail címed, ami elérhető, akkor írnak neked egy üzenetet azzal, hogy hát láttuk, hogy milyen elképesztően gyatra számokat produkálsz. Aranyos egyébként, jó kezdés az egyébként. Most mondom, hogyha marketing ügynökök nézik ezt, csak úgy szólok, hogy valóban bizonyára ez egy nagyon jó marketing lépés, egy nagyon jó belépő, hogyha azt, amit valaki kinkeserves munkával felépített, azt fikázod. Valóban, ez tök jó. Szóval általában ilyen e-maileket szoktam kapni az ilyen arcoktól, hogy hát látom, hogy nagyon gyatra számokat produkálsz, és hogy a mi ügynökségünk az képes lenne erre 10-szeresen is ráépíteni, 20-szorosan, ilyen számokat, és akkor dobálják ugye azt, hogy kivel mit értek el. Ez tök jó, rendben is van, mert ez így fasza. Különbség ezzel ennyi, az én felfogásomban, hogy azt senki nem kérdezi meg, főleg ezek a marketing ügynökségek nem kérdezik meg, hogy milyen eredményeket érsz el ezekkel az idézőjelesen gyatra számokkal. Ha megnézzük az én számaimat, vagy a legjobban kereső tanítványom számait, akkor arra jönnénk rá, hogy ők még egy bare minimum influencernek sem mennének el a havi 4 / 10 000 megtekintéssel, amit generálnak. Csak ne felejtsük el, hogy ebből nekik van 40 / 100 olyan kliensük, akik fizetnek 100 vagy 500 ezer forintot egyenként, és így jönnek ki azok a számok, hogy nem egy olyan tanítványom van, aki 4-5-6-8 millió forintokat húz be havonta digitális termékértékesítéssel. Ilyen is van, oké. Tehát itt jön az a rész, hogy ezek a marketing ügynökségek ugye értelemszerűen rámennek erre a beliefre, erre a hitre, hogy te úgy gondolod, hogy sokkal többet kell felmutatnod, azért cserébe, hogy téged értékeljenek a leendő ügyfeleid, klienseid, és hogy többet tudjál eladni. Na most akkor mondok valamit, de nem biztos, hogy tetszeni fog. És ez nem biztos, hogy tetszeni fog a marketing ügynököknek. Az, amit fölgurgulázik egy AI, amit ráeresztesz, valamilyen GPT, amit ráeresztesz valakinek a YouTube csatornájára, a TikTok fiókjára, stb., az nem a te elemzésed. Azt megmondta egy gép. Képzeld el, hogy én 100 millió forintot kerestem olyan videókkal, amire azt mondta, egyébként jelzem, én is megcsináltam, a vidIQ-nak az elemzőjébe dobtam be a YouTube csatornámat, az évekkel ezelőtti számaimat, illetve konkrétan a csatornát, azt mondta, hogy ez egy nagyon katasztrofális csatorna, ezt azonnal előről kell kezdeni, föl kell építeni elejétől a végéig, rossz a click-through rate, nagyon rossz az audience retention, alig érek el embereket, stb. És én így röhögtem, hogy te hülyes szarházi szerencsétlen csíphalmaz, te bitkupac, te fos. 100 milliót szedtem ki belőle, egy gyökér, és te azt mondod nekem, hogy ez szar. Semmit nem értesz hozzá. És akkor vannak ugye a marketing ügynökségek fejei, azok a CEO-k, nem akarlak bántani benneteket, mert olyan aranyosak vagytok, 19-20-21 éves, tökös fasz a gyerekek. Amúgy nem azzal van gond, hogy hány éves vagy, hanem azzal van gond, hogy nem mész bele és te tapasztalsz te, hanem rábízod egy gépre, hogy majd ő helyetted dolgozik, és valójában te lófasz nem értesz ahhoz, amiről beszélsz. Szóval vannak ezek a fiatal emberek, akik CEO-nak nevezik magukat, igen, CEO-nak, tehát úgy mutatkoznak be az e-mail végén, hogy XY Karcsi CEO, és akkor rákeresel a Facebookon, és ott is ugyanez van, és akkor van egy ilyen kis fotó róla, 100-szor szétretusálva, szintén gondolom AI generálta öltönyös kép, és
azon gondolkozol, hogy én értem, hogy ez egy tök szép dolog, ez, amit az Andrew Tate meg ezek a srácok mondanak, nem őket bántom. Tehát, hogy csinálj marketing agency-t, és hogy nyomjad, és hogy kenjed. De abba gondoljunk már bele egy nagyon picikét, csak egy ilyen picikét, hogy mit teszünk le az asztalra cserébe azért, hogy valaki fizet nekünk. Tehát én nem tudom, nem akarok bántani senkit, hogy az összes marketing agency hogyan működik, de a nagy része értelemszerűen úgy, hogy elemzi ugye ezeket a csatornákat, valamilyen GPT-vel vagy valamilyen eszközzel, erre az elemzésre kiépít egy stratégiát, egy másik GPT vagy ugyanaz, jobb esetben, és ezt a stratégiát számosítva befideljük ugye az ügyfélnek, hogy hát ennyi lebontva, ennyi hónap alatt ezt tudjuk csinálni, ilyen büdzsével, mond rá az áment. Ezután hozzávágja a fejünkhöz a pénzt az ügyfelünk, és azt mondja, hogy intézzétek el, srácok, és akkor onnantól kezdve pedig azt mondjuk, amit a GPT mondott, ugye? Erre ennyi pénzt teszünk, ilyen kiemeléseket csinálunk, stb. Stb. Jó, oké. Rendben, legyen így. Legyen az, hogy nulla emberi információ van benne. Nem is figyeljük a végfelhasználót. Mit szóltok hozzá? Miért ne? Miért ne csináljuk ezt? Teljesen jogos. Hogy az interneten most már mindent csinálnak botok. Már nem úgy botok, mint az ilyesmik, csak egy kicsivel nagyobb, tudod, amivel szét lehet verni valamit, hanem azok a botok, azok a robotok, amik ugye helyetted néznek videókat, helyetted kommentelnek, lájkolnak, pörgetik az Instát, stb. Nagyon érdekes dolog egyébként, ezt biztos láttatok és hallottátok, hogy elértük az Equilibriumnak a másik oldalát. 2024 második felétől az interneten található tartalomnak több mint az 51%-a már botok által készített tartalom. Tehát már nem is emberek készítik oda a tartalmat. Ha most végig görgeted a feededet Facebookon, YouTube-on, Instagramon, bárhol, akkor azt fogod észrevenni, hogy az AI slop, tehát az AI által generált képek, videók, tartalmak, minden, az túlnyomó részben van ahhoz képest, amit most már tényleg a szomszéd föltölt a macskájáról. Tehát most már az a furcsa, hogyha egy rosszul exponált képet látsz a szomszéd kölykeiről, hogy játszanak kint a homokozóban, és már azt is görgeted, mert nem szoktál hozzá. Azt mondta, hogy ez mi az a szar, nekem olyat mondja, ami hibátlanul élesen van belőve, jobbról, balról, berobban a kép, meg mit tudom én. Jó, az egyik volt mentorom, Anik Szingál barátom, ő átállt teljesen 100%-ban AI-ra. Van egy cége, a Ugentic AI, Ugentic AI, annak, aki nem értette, nyugodtan nézzetek utána, tehát a Ugentic AI, és ő most azt advokálja, hogy az ő rendszerével, az ő módszerével mindenki készítsen AI klónt saját magáról, tehát klónozd be magad egy rendszerbe, és ez helyetted fog posztolni reeleket, videókat, szövegeket, mindenfélét. Az ő összes tartalma, Anik Singháról beszélünk, az összes tartalma AI. Tehát a Facebookján, a YouTube-ján mindent AI csinál. Ő nem is áll már soha többet kamera elé. Tehát a Facebookját is mindent, botok kezelnek mindent. Ha írsz neki egy kommentet, akkor rögtön ráugrik egy bot, ami egy betanított GPT, ami felismeri, hogy ki vagy, mi vagy, mit kérdeztél, és mintha Anik válaszolna, úgy megírja a választ, és dob egy linket, hogy itt iratkozz fel. Most a hetekben volt egy tök érdekes webinár sorozata, egy ilyen 3 napos Clone Yourself webinár sorozata. Engem is meghívott, mert mondtam, dolgoztunk együtt, hogy nézzem meg, Carlos ugye így hív, Carlos, gyere nézd meg, milyen jó. És mondtam neki, hogy Anik, de hát ez nem is te vagy. És azt mondta nekem, hogy ezt tudod, hogy miért jó? Mert hogy erre van közönség. Mondom, kik veszik ezt meg, Anik? Azt mondta, hogy például olyanok, akik ügyvédek, akik arra tudnak hivatkozni, hogy a klónom elkészíti neked a tartalmat, ameddig én, az igazi ügyvéd megyek, és harcolok érted, és a te ügyedért a bíróságon. I fight your case. Ugye? Mondom, szuper. Ki még? És mondja, hát mit tudom én, tetőfedők, akik azt mondják, hogy nincs időm kamera elé állni, a klónom készíti a tartalmat, én addig megyek és befedem a tetődet. Mondom, oké, ez egy tök amerikai egyébként, az úriember és az egész rendszer is amerikaiakra épül. És a nyelvem hegyén volt az, hogy hát ez nálunk Európában sose fog elterjedni. Mi azért annyira okosak vagyunk, hogy ezt nem nyeljük be, hogy valakit nézzünk, bámuljunk, figyeljünk, aki nem is létezik, és annak az AI klónját csekkoljuk, de nem mondtam ki, mondom, a nyelvem hegyén volt, de aztán eszembe jutott, dehogy nem, pont ugyanannyira képesek vagyunk rá, mert lusták lettünk.
Lusták vagyunk már így húsvér emberként leülni a kamera elé is. Lusták vagyunk a saját marketingünket megcsinálni. Tudod nagyon jól, és nem a marketing ügynökségek ellen akarok beszélni, csak a felfogás ellen szólalok most föl, illetve a principle ellen, ami mögötte van. Tudod nagyon jól, hogy ugyanazt, amit egy marketing agency nagyon sok pénzért megcsinál neked GPT-kkel, meg egyéb szarokkal, azt te is meg tudnád magadnak csinálni, ugyanazokkal a GPT-kkel, meg egyéb szarokkal. Csak az idődet nem teszed bele, tehát valójában az időt fizeted ki, ameddig más szórakozik ezekkel az elképesztően szofisztikált eszközökkel, aminek a fele valójában nem is azt csinálja, amire ki van találva. Akkor mi értelme van? És hogyha emberekhez akarsz szólni, mert a nap végén egy ember fogja lehúzni a bankkártyáját, amikor vásárol tőled valamit, igaz? Nem egy entitás, nem a bot. Még ott nem tartunk, hogy mindenféle robotnak legyen saját bankkártyája, lakcíme, stb., ahova kiszállítanak valamit, érted, mire gondolok? De egy ember fogja ezt megtenni. Egy ember mit értékel a legjobban? Nem tudom most már egyébként, most már ott tartok, mert én sem merem kimondani, de én azt gondolom, hogy egy ember az emberi interakciót értékeli a legjobban. Nem tudom, aki akar botokat nézni, az nézzen robotokat, botokat. Aki azt akarja, hogy egy marketing agency-ben egy zöldfülű hülye gyerek ChatGPT-vel előre megírt lófaszokkal dobálja tele a programját, és rossz reklámokkal vonza be a rossz embereket, az csinálja ezt, hajrá nyugodtan. Teljesen rád bízom. De az, akinek egy pici esze van, egy nagyon pici, nem kell hozzá sok, most már tényleg ott tartunk, hogy ez a pici is már soknak számít, az rájöhet arra, hogy az ilyen emberi interakcióban van az energia és az erő. Mert ez igazi. És ezt nem tudja helyettesíteni semmilyen marketingügynökség, és nem tudja helyettesíteni semmilyen ChatGPT-féle okosság. Ott tartunk, és odáig fogunk eljutni, hogy a legértékesebb videók és a legértékesebb tartalmak azok lesznek, amelyeknek 200 megtekintése van.